együttműködésben. If you need your life, you Azonban még mindig az is az biztonságos meg kell adnia magát ahhoz, hogy a többiek megszabadulják. A labrador a feszes farok nem jó jel. Figyelj rá! Ez egy támadás volt. Újra dominánsan viselkedik. Emlékeztetnünk kell a nyugodt megvaló magatartásra. Hendrix támadása, hiszen nincsen volt lehetősége szocializálódni. Így, amikor a kutyát közel lett hozzá, előjött a dominanciája. Annyit kell tennünk, hogy figyelmeztessük arra, hogy ez nem az ember viselkedés. Sohasem tapasztalhatja meg minden kutya is valójában. Ezeket a kirobbanó pillanatokat kell elfolytani, de azonnal. Amikor láttam, hogyan reagált a másik kutyára, azonnal eszembe jutottak a korábbi esetek, ahogyan reagált rájuk. Ettől egyértelműen ideges lettem. Ami történt, az Hendrix számára nem harc volt, korrigálás, de egy elég erőteljes. Hallom, ahogy morog. Ragad meg! Ezért jó szájkosarat használni. Szabadon mozoghat, de nem sérülhet meg senki. Számára az izgatottság mindig támadást jelentett. Ez a domináns viselkedés miatt van. Meg kell tanulnia nem támadással érvényesülni. Mivel Hendrix minden korrigálásra azonnal megnyugszik, úgy döntöttem, nagyobb szabadságot adok neki, miközben találkozik a farkám többi tagjával. Készülj! Mindig alaposan megnézik, ki az új fiú. Jól vagy? Értem, mit csinálnak, de kicsit stresszes vagyok. Értem, ezért kell egy kicsit távol maradni. Nyugalom. Annyi a feladatod, hogy felügyeled a viselkedését. Szabad, ez jó neki. Adj neki teret, hogy felfedezhessen és szocializálódhasson. Figyelj, és mindig javítsd ki. Ha leül, az azt jelenti, lelassul. Nem azt mondjuk neki, hogy ne fedezzen fel. Csak a morgás és a dominancia tilos. Nem támadhat. Minden, ami agresszivitást üzen, tilos. Úgy néz ki, mint bundás. Minden más azonban rendben van. Hendrix jól érzi magát. Működnek a korrekciók és megszűntek a támadások. Játszani akar. Ezt akarom előhozni belőle. A boldog kutyát. De Genesis még mindig aggódik. Meg kell értetnem vele, hogy nincs oka, ha ilyen boldog